a vége. Ez mi volt? Mi az, Blanche? Bevilé asszony. François, gyorsan jöjjön. Igen is. Ó, François! Rossz barátnő, így elhanyagolni szegény kis Márián. No, de most itt vagyok, és nem is hagylak el egy ideig. Hadd nézzelek. Lefogytál. De jól áll neked. Az arcod olyan lányos lett, mint az intézetben, Szentszírben. Emlékszel? Ugye emlékszem el? A páter! Na, mi lett, François? Parancsolsz valamit? Nem. Ilyen már a Saint de la Bromeliére. Utazunk, kedvesem. 1/4 óra múlva Amerikába. Éppen csak látni akartam. Jó. Szóval te is elhatsz. Én is? Hát még ki? Nem felsz? Nem csak François, a férjed bizonyára vár. Most már nem megyek. Lássuk csak. Marian, te nem vagy boldog. Hát, semmi. Igazán. De igen. Abban az ártatlan gyerek szemben egy csepp nedvesség jelent meg. Hát, csak egy Clyde-estok esett bele. Na, szó ezt nem lehet becsapni. A kis Marian bántja valami. A férjed talán? Ó, nem szabad annyiról rosszat gondolnod, őt alpig jól ember, és a legnemesebb férj, és engem elhalmoz gyöngétségével, de neki annyi dolga van. Hol van most? Hát fennül a csillagásztoronyban egy nagyobb szállítmány üstökös érkezett a gyarmatától, azt dolgozza fel. Sajnos ezekhez a dolgokhoz én nem értek. És mégis. Nem, François, esküszöm, félre. És Mérivé? Nem nézd ezt a nevet, kérlek. Ő meghalt számomra. Gyűlölöm. Nem tudod, mi lett vele? Nem tudom. Akkor azután a szörnyű eset után elutaztam. Azt mondják, az északi sarkra ment, azóta se hallott róla. 10 éven. Soha nem gondolsz rá? Nem soha. Naponta 10-szer elcsodálkozom, hogy milyen furcsa, hogy még csak eszembe sem. Most is, amikor jöttél, pont azon tűnődtem, hogy milyen csodálatos nekünk asszonyoknak a lelke. Például ez a Mérivé, nekem teljesen kiment az eszemből. Méltóságos asszonyom, aki sár belebújt a hordóba, és nem találjuk a legvállalat. Magam elé idéztem az arcát, a mozdulatait, és elbámultam, hogy én erre nem gondolok. Na de beszéljünk rólad. Boldog vagy? Ó, igen. Férjem kitakat épít vastaverzből, és engem elhalmott gyökétségét. Ezek a férjek. De nekem mennem kell. Isten előtt, François. De jó. Viszlát. Bye-bye. Északi sark. Milyen hideg lehet ott? Hát
sajnos asszonyom, a kis alajos fárabbantotta a gázolát. Vajon milyen lehet egy kivalt szív tél, éjszaka, mesztelenül az északi sarkon, fagyalt el is közben. Jó reggelt, Mariam! Hogy vagy, kedvesem? Ari, Szóltál, kedvesem? hová sietsz ennyire? Megyek vissza a csillagásztoronyba, 2 kiló kácolt ikercsillaggal, még el kell számolnom a közgyűlés előtt. Azon kívül most alakítjuk át a göncöl szekerét, 70 lóerős. Apropó, csillagászat, mondd kérlek, most milyen hideg lehet az északi sarkon? Különös dolgokat beszélsz, Mariam. A te helyedben, a te társadalmi állásod mellett, amit férjed és gyermekeid biztosítanak számodra, inkább azon kellene törnöd a fejed, hogy milyen sötét lehet. Éjszaka, egy alagútban, egy négernek a gyomra. Nem. Nem én. Ani, beszélnem kell veled. Pont most, amikor annyira sietek. A kettőnk boldogsága nem fontosabb neked, mint azok az átkozott csillagok? Rendben van, kedvesem. Beszélj, kedvesem. Ne nézd az órát. Ani, te még soha se kérdezted meg tőlem, hogy boldog vagyok-e. Azt hittem fölösleges. Igen. És ez nagy hiba volt. Mi asszonyok sokszor látszunk boldogoknak, amikor valójában nem vagyunk azok. És sokszor hisszük magunkat annak, amikor látszat szerint boldogtalanoknak kellene lenni, csak nem tudunk róla, pedig csak ugyan. Én erre 15 évi házasság alatt még egyszer sem gondoltam. Méltóságos asszonyom, a kis Margaret gyereket szült a négerinos. Mert nem ismertél engem, Anni. De még soha se kérdezted meg tőlem, hogy volt-e valaki rajtad kívül, akit előtted, amikor még nem ismertelek, akire gondolhattam volna tavaszi éjszakákon. Én bíztam benned, Mariam. Te nekem a szentségem voltál. Egyetlen ragyogó pont, fényes sugárzás. Erre az én piszkos mesterségem a csillagvizsgálás nehéz óráiban pihenni szállt a lelkem. Igen. Jó voltál hozzám. De a jóság nem minden. A lelkem elsorhat melletted, Arni, mert te sosem voltál féltékeny rám. Nekünk asszonyoknak szükségünk van erre. Mert ha nem, magunk szerezzük meg a lelkünk szabadságának a jogát. Különös dolgokat beszélsz, Marian, lehet, hogy én tévedtem, de miért mondod ezt most nekem? Mert szembe kell nézni az élet igazságaival. Anni, szembe kell nézni. Férfiasan és bátran. Az igazság az. Az élet kegyetlen igazsága, Anni, az. Méltóságos asszonyom, a kis Evelyn nadrágot húzott a fejére, és lelőtte a házi tanítóra. Az élet kegyetlen igazsága, Anni, az, hogy mielőtt téged ismertelek volna, Ne folytasd, ne mondd. de megmondom, ha mindketten belepusztulunk is, nem ártathatlak. Én nem téged szeretlek, Anni. Én más szeretek. Ezelőtt 46 esztendőben, délután, 5:30 ismerkedtünk meg. Alig beszéltünk egymással, ő nem is tud rólam. Nem követtem el bűnt. Talán ez volt. Elteletes fájdalmat okoztam neki. Ő eltűnt másnap reggel.
Azt mondják, az északi sarkra ment, és azóta nem hallatott magáról. A nevét is megmondhatom. Scott Mérimée kapitányról van szó, de éppen itt jön. Marian! Itt van. Megismer még? Mérimée az Istenért. Vigyázzon a férjem. A férje. Tehát férjhez ment? Gondolhattam volna, de mindegy. Scott Mérimée sarkapitány. Marian, úgy tűnik itt feleslegessé váltam. Legjobb, hogyha visszamegyek a csillaghásztoronyba, és fél óráig várok önre, asszonyom. Ha azután sem jön, akkor tudni fogom, hogy letelt a fél óra. Marian, kapitányról északi sor. Mit jelentsen ez? Én jövök az északi sarkon, és ő köszönt idegen. Mérimée, az Isten. Mit akar tőlem, miért jön? Megkérni. 9 éve a maga emlékében, szívemben asszalom a jeget az északi sarkon. Mindig magára gondoltam a rettenetes hidegbe. Te rád, Marian! Ne közeledj, Mérimée! Hát, nem Csomagban. egy darabka jeget. Nem felel. Tudja, Mérimée, az imént arra gondoltam, hogy ez a darab jég tulajdonképpen az én életem jelképe. Mondja, elhiszi nekem, hogy szeretem a férjemet. Elvisz. Mit tegyek? Mit tegyek? Hát válj el tőle, és jöjjön hozzám feleségül. Nem lehet, Mérimée. Én a férjemet szeretem. Szeretem, amiért olyan jó és nemes, és nagy lelkű. Ha látta, hogy elment, ő megérti, és megbocsátja, hogy a maga reménytelen szerelme, leküzdhetetlen szenvedélykel szívemben maga irány. Mégis szeret. Igen, szeretem. Szeretem. Szeretem a maga nagy szenvedését, amiért látnia kell, hogy képtelen vagyok Andit nem szeretni, aki belenyugszik abba, hogy válasszak. Belenyugszik abba, hogy én magát szeretem. Igen, mert ő a legnemesebb ember a világon. Tehát őt szereti. Legyek vissza a sarkra! Vigyél magaddal, én a tiéd vagyok, én nem bírok élni nélküled, én megőrülök érted, és nem olyan ember a világon, mint Andi. A tiéd vagyok, menjünk! Menjünk! Kint vár a fókaszám! Hát nem jön? Csak egyedül még.
Most megláttam, hogy te is csak egy férfi vagy, mint a többi. Önző, mohó, szexi. Akkor most elmegyek a férjedhez. Mindent elmondok neki, és visszaadlak. Erre képes volna? Erre képes lettél volna? Én értem. Most már semmi sem szakíthat el tőled. Választottam. Nekem amellett a helyem, aki férfi, aki le tud mondani rólam a szabadságomért, a lelkem szabadságáért. Mehetünk. Többé semmi sem tart vissza ebben a házban. Méltóságos asszonyom, a méltóságos úr, kedves férje pillanatban leugrott a csillagát. Meghal. Még nem ért földet. A torony magas. Most körülbelül a harmadik emeleten tart a zuhanásban. Szóljon majd, ha a másodiknál tart. Marian, meneküljünk el ebből a rettenetes házból. Isten vele. Mériné. Elküld. El. Én a férjemért. A férjemért, aki meg akart halni, értem. Maga csak lemondani volt képes. De ő nem tud élni nélkülem. És én csak azért lehetek, aki nem tud nélkülem élni. És ezt be is bizonyítsa. Szólt, Marian? Méltóságos asszonyom, a kis Renének harapta a veszett kutyát, a méltóságos úr pedig a második emeleten tart. Isten vele. Egyetlen szólt, Marian? El tőlem. Gyilkos. Megyek az én kis uramhoz. Hálóközpont. Kérem, kapcsolja az északi sarkot. Amundsen, maga az? Csak azért hívom, hogy ne várjanak vacsorára. Egy kis dolgom akar. És kérem, mondja meg az inasomnak, hogy azt a képet tapossa! Halló? Maga az, kedves Raúl? Kérem, tartson meg jó emlékezetében. A méltóságos úrék elmentek? Nem. Itt jelentsek be. Annyira, Maribu, majd bemegyek magam. Érdekél homály van itt? Senki nincs itt? Mériné, itt vagy? A rongy is Marion. Maga az Alfred. Mérinét kerestem. És az ura? Meghalt. Meghalt. Én kiszóltam neki az első emeletnél, hogy várjon. Megpróbálom megtudakolni Mérinétől, vajon azért szeretem-e, mert reménytelen szerelmében megbocsátotta, hogy nem tudom Henri gyűlölni. Vagy Henri szerelme lobbantotta lángra régi szenvedélyt,
amit Miriné oldott el önzésével. De mielőtt befejezhettem volna, földet ért, és kitörte a nyakát. Hát, ich einen Nachmittag gehabt. És most mi lesz? Hát hol van Miriné? Mi volt az? Nem tudom már, hogy... Végül. Ez is elhagyom. Itt állok egyedül, reménytelenül, kitaszítva. Ó, én boldogtalan. Marian, ha el tudja fogadni valakinek a vigasztalását, aki már régóta csendben szerette magát, de nem mert elmondani. Vagy megtör. Ki? És immár használhatatlan szívet elfogad Alfred. Ám legyen. Maria, én megértem a maga rettenetes fájdalmát, és igyekezni fogok, hogy méltó legyek magához. De tudnia kell, Alfred, hogy én nem szeretem őt. Méltóságos asszonyom. A kis Rodolf kicipelte a Mériné úr holttestét a szobából, és csúzlit csinált a füléből. Nem szeretem ön. És csak akkor tudnék a felesége lenni, ha ön megérten engem. Miért itt tegyek? Hogy bánjak magával? Figyeljen! Mi azt mondjuk? Azt mondjuk egy férfinak, hogy szeretjük. Csak azért mondjuk, mert el akarjuk hitetni magunkkal. De egy férfinak nem szabad ezt elhinnie. Mert ha elhiszi, akkor utálni fogjuk a beképzeltségért. De ha nem hiszi el, akkor tehát az kell, hogy... Ha nem hiszi el, akkor imádni fogjuk. De csak akkor, ha elhisszük, hogy ő nem hiszi el. Tehát az kell, hogy én... Az kell, hogy úgy szeressen, mintha nem szeretnénk. De édesemettől a nőtől már hidegrázást kapok. Elegem van belőle már, ne haragudjál. Hagyjál, hagyjál. Jó, rendben van, odafönt a fejem törik ide le, meg te rágod a húsomat. De hogy nem csinálom? Hát ne, hagyjál. Megőrültél? Meg, igen. Ne samuszál, ne samuszál. Hát mi lesz? Hát mit gondolnak maguk? A feleségem az egész előadás alatt jött, hogy igaza van magának. És hogy lőjem maga főbe, mert most már látja, hogy milyen egy komplikált elkülönő. Hát azt mondom, a feleségemnek 9 gyereke van, és nekem ez... Jézus Mária! Na halljanak csak aztán. Ki a farmában, hogy milyen csuda kell magát? Hogy jelentsen ez, kérem? Mitől lesz maga boldog a teremtésig neki, mert akkor boldogát teszem ám magát. Isten szeret! Nem! Eddig már 2 ember halt bele a maga boldogtalanságában, ezt a maffát már csak nem. Lesz boldog vagy nem lesz boldog, de gyorsan a teremtésig neki, mert különben... Kikérem magamnak. Fújj! Maga kocsis, maga durva lelkű fráter, maga lovagjatlan. Csak kocsis, fráter, lélek. Nem, engem mindjárt hozzá vérkőzöm a lelket. Nézzük, leszel rögtön boldog, a teremtésig. Oda is mond. Másik oldalra. Boldog vagyok, tessék már abba hagyni! Végre egy lélektani dráma, ami boldogsággal végződik.